és a földön békesség, és az emberekhez jó akarat. Ámen. Imádjuk és magasztaljuk született megváltónkat énekszóval. Énekeljük a 315. számú dicséretünket mind a 7 versével. A 315. számú dicséretünk első verse így kezdődik: Krisztus Urunknak áldott születésén. Amen.
mindeneket ma megtartó, aki az Úr Krisztus. Amen. Szeretett testvéreim, hallgassátok meg Istenünk hozzánk szóló igéjét, úgy, amint az írva található a zsidókhoz írt levél első részének első 3 versében. Amíg Istenünk igéjét olvasom és szent lelke segítségével hirdetem közöttetek, kérlek benneteket alázattal és figyelmes szívvel hallgassátok. Olvasom tehát Istenünk igéjét a zsidókhoz írt levél első részének első 3 verséből a következőképpen. Miután régen sokszor és sokféleképpen szólt Isten az atyákhoz a proféták által, ezekben a végső időkben a Fiú által szól hozzánk, akit mindennek örökösévé tett, aki által a világot teremtette. Ő Isten dicsőségének kisugárzása és lényének képmása, aki hatalmas szavával hordozza a mindenséget, aki miután minket bűneinktől megtisztított, a mennyei felség jobbjára ült. Szeretett testvéreim, karácsony másodnapján, az ünnepzáró Isten tiszteleten általában mindig számot szoktunk vetni egy kicsit. Visszatekintünk az adventi időszakra, és összefoglaljuk magunkban azokat a lelki üzeneteket, amelyen az ünnep során a Urunk megajándékozott bennünket. Talán elgondolkodunk azon is, hogy vajon megérkezett-e a várva várt messiás, szabadító az életünkben. Vajon el tudtuk-e neki készíteni a helyet? Vajon megszületett-e a mi szívünkben is újra az Úr Jézus Krisztus, aki most és mindörökre szeretne a mi életünknek egyetlen ura lenni, hogy így vigasztaljon, erősítsen és bátorítson bennünket. Milyen nagy áldás, hogy ezen az ünnepen is napról napra szólt az ige, énekelhettük a szép karácsonyi énekeket, és így egy kicsit talán fel is töltekezhettünk. Mert nagy szükségünk van a mennyei erőre. Nem csak karácsonykor, de az ünnep elmúltában is. Vajon mi az az üzenet, amit magunkkal vihetünk a hétköznapokban? Ennek a kérdésnek a megválaszolásában segít bennünket a Szent Ige, mely által most az ünnep üzenetét gondoljuk végig egy kicsit alaposabban. Szeretett testvéreim, a felolvasott ígének, ennek a levél részletnek nem is gondolnánk, hogy milyen aktuális mondani valója van mi számunkra. A zsidókhoz írt levélről kevés információnk van, de azt tudjuk róla, hogy a zsidó származású keresztényeknek íródott azért, hogy bátorításul szolgáljon a csüggedőknek. Talán most sokan sóhajtunk fel egyszerre, és mondjuk együtt, hogy bizony nekünk is milyen nagy szükségünk van erre a bátorításra. Hiszen napjainkban is égetően nagy szükség van a hitre, a bátorító szavakra, a hiteles és erőt adó támogatásra. Nem lenne ünnep az ünnep, ha nem kaphatnánk bátorítást, ha nem szakadhatnánk ki egy pár órára a hétköznapok gondjaiból, és nem töltekezhetnénk fel. De vajon mi bátoríthat bennünket akkor, amikor minden bizonytalannak tűnik? Szeretett testvéreim, először is az, hogy Isten megszólít bennünket. Nem marad csendben, és nem nézi tétlenül a mi nehézségeinket, bajainkat, mint egy bálvány. Mert ha hittel fohászkodunk és kérjük, akkor a mi Urunk, a mi segítségünkre siet, mert nekünk megszólaló és nem néma Istenünk van. Jól tudjuk, hogy az Ószövetségben
Másodszor azonban azzal, hogy elküldte egyszülött fiát, egyértelműen megmutatta az ő irántunk, emberek iránti mérhetetlen nagy szeretetét. Nem akarta felismerhetetlenségben maradni, hanem teljes szeretetével belépett a mi életünkbe. A kérdés csak az, hogy így az ünnep más napján vajon észrevesszük-e a hozzánk közeledő drága szeretetet, mely által később is megerősödést kaphatunk. Testvéreim, az életünk földre jött és emberré lett Úr Jézus Krisztusban ismerhetjük meg tehát a mi kegyelmes Istenünket és az ő felénk irányuló végtelen szeretetét. Mert ez az az örömhír és drága evangélium, amely ami sokszor elcsüggyedt, elfáradt és reményvesztett tekintetünket és képes Isten felé emelni. Karácsony ünnepének egyik fontos üzenete tehát az, hogy kizárólag egyetlen módja van annak, hogy megismerjük Istent. Mégpedig az, hogyha megismerjük Jézus Krisztust. Tehát amikor elveszettnek érezzük magunkat, és nem találjuk a tájékozódási pontot a világban, akkor érdemes újra visszatérni karácsony nagy üzenetéhez, hogy Isten a legérthetőbben, a betlehemi gyermekben mutatta meg szeretetét. Karácsony igazi ajándéka tehát a megszületett megváltó. Szeretett testvéreim, azt hiszem, hogy abban mindnyájan egyetértünk, hogy jó dolog ünnepelni. Főleg akkor, hogyha van minek örülni, ha van hozzá kedvünk, ha van hozzá időnk, energiánk. Bizonyára ebben az évben is mindenki arra törekedett, hogy ha bár szűk körben is lehet, hogy egy kicsit szerényebben, mint eddig, de mégiscsak megünnepelje a karácsonyt. Milyen jó lenne, hogyha az idei ünneplésünk is úgy zárulna, hogy a régmúlt eseményeket felidézve erőt tudnánk meríteni a következő időszakra. Milyen jó lenne, hogyha nem visszaszürkülnénk a hétköznapokba, hanem azáltal a bizonyosság által, amelyet az ige üzen nekünk, és amelyet az ige üzenete által kaphatunk, úgy tudnánk szólni a világosságot, mint a karácsonyi csillagszóró. Éppen ezért nagyon fontos, hogy ne csak a mulandó dolgokat keressük, és ne csak azoknak örüljünk, hanem mindenkor keressük a maradandó, a soha el nem múló erőt, bátorítást és fényességet adó drága örömhírt. Véssük a szívünkbe ezen a karácsonyon a drága evangéliumot, hogy szabadítónk született. Jézus Krisztus értünk született. Testvéreim, mindez azért történt így, hogy a mi életünkben ne úgy legyen, mint egykor az első karácsony idején. Akkor, amikor az emberek épp olyan rohanó világban éltek, mint amilyenben most mi is élünk. Éppen ezért senki nem várta és nem fogadta be Jézust akkor, amikor ő hajlékot és menedéket keresett. A vendégfogadó
most meghallanánk, és így közelebb kerülnénk ahhoz, akiben Isten az ő drága szeretetét küldte el erre a világra, hogy a miénk is lehessen. Nyissuk hát meg előtte a szívünk és otthonunk ajtaját. Ajánljuk fel neki házunkat, családunkat, életünket. Szeretett testvéreim, Jézus születésének ünnepe jó alkalom arra, hogy helyet készítsünk a hozzánk érkező mennyei gazdagságnak, a drága áron vásárolt megváltásunknak. Karácsonykor Isten igent mondott a világra, az emberre, a megváltásra. Amikor a napok gonoszak, a leggonoszabbnak bizonyultak. Amikor a napok besötétültek, a legsötétebbé váltak. És akkor jött el az alkalom, az alkalmas idő, és Isten fiát küldte el a világba, hogy gazdaggá tegyen bennünket, és ünnepünket egy örök életen keresztül. Így lehet reménységünk az ő drága ígéretében. A karácsony igazi gazdagsága tehát abban van, hogy áron vétetetlen minden ember megváltásának alkalma. Legyen már karácsony ünnepe az egész életünkre hatással. Legyen az életünk a megváltott életű emberek ünnepe. Így legyen. Amen. Szeretett testvéreim, imádkozzunk Gyökösi Endre szavaival. Gyökösi Endre karácsonyi ima. Kedves atyánk, most mindnyájan azokért imádkozunk, akik emberileg magányosak lesznek karácsony szentestéjén, szent ünnepén. És ha valamikor fájdalmas a magány, akkor ezen az estén, ezen az ünnepen kétszeresen vagy tízszeresen is az. Érettük imádkozunk, hogy a magányosak is ne legyenek egyedül, akkor sem, ha csak egy szál gyertya lóg előttük. Az az egy szál gyertya jelentsen téged világossága, aki fénynek, vigasztalásnak, békességnek és erőnek jöttél közé. Most azokért imádkozunk, akiknek kétszeresen fáj a karácsony, mert valahol szétszóródva a világba még egy fenyőgajat sem találnak, mert talán ott nincs is. Talán csak egy boróka áll, talán valami trópusi növénynek leszakított levele, de ők arra gondolnak, hogy itt van karácsony van. Talán gyermekünk, unokánk, bátyánk, szülőnk. Uram, add, hogy karácsony történjék szívükben, légy jó békességben velük, ami szétszórtainkkal, ezzel a szétszórt és széttovábbvétel. Uram, azokért könyörgünk most, akik először töltik özvegyen ezt a karácsonyt. Múlt karácsonykor a párjuk még ott ült mellettük, és most azért lesz könnyes a szemük, hogy az a csók, amit azon a karácsonyon adtak, nem volt elég meleg. Uram, tanítgass bennünket, hogy mi élünk, meleg szóval szóljunk. Uram, bocsáss meg nékünk, sokszor úgy megyünk el, hogy elfelejtettük megmondani a másiknak, jó volt, kedves volt, szerettük. Uram, köszönjük gyermekeinket, akik akkor is szeretnek bennünket, amikor talán arra nem is vagyunk érdemesek. Köszönjük gyermekeinket akkor is, ha ők nem köszönnek meg bennünket. És köszönjük a gyermekek a szülőket, még akkor is, ha sokszor már nősek, öregek, morgolódók, keservők. Már kiesnek ebből a világból, mert idegenek. Kérjünk, add türelmet gyermekeinknek, hogy tudjanak hordozni bennünket öregecskén, sokszor érthetetlenül, más világból itt maradnak.
újra, de most gondolatban megálljuk az emléküket. És most egyenként, és magam is, Uram, arra kérlek, hogy ne mi legyünk, akik elrontjuk a karácsony estét, a karácsony ünnepét, rossz kedvel, mogorvasággal, idegeskedéssel, kapkodással, morgolódással. Kérünk, Urunk, hogy történjen bennünk és általunk, kis családunkban, és ebben a nagy családban karácsony, a Te szent igéd, szent lelked által, a Te szent asztalod felett. Amen. Ti azért így imádkozzatok: Mi Atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a Te neved, jöjjön el a Te országod, legyen meg a Te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Mindennapi kenyerünket add meg nékünk ma, és bocsáss meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek. És ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól, mert Tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség mindörökké. Amen. Az Úr Jézus Krisztusnak kegyelme, Istennek szeretete és a Szentlélek közössége legyen mindnyájatokkal, hogy lakozzék a Krisztus hitáltal a ti szívetekben. Amen. Karácsony másodnapi istentiszteletünk végén dicsőítsük a mi Urunkat énekszóval. Záró énekünként a 326. dicséretünket énekeljük mind az 5 versével. A 326. dicséretünk első verse így kezdődik: Dicsőség menjen az Istennek.